válaszolsz? Ennyi válaszok. A pucérnő. A szépen süt a nap, a pucérnő a szomszéd kertben napozik. Azt hiszi, hogy senki se láthatja meg, de nagyon magasak a falak, de én tudom, hogy kell megmesni. Először fel kell mászni a diófára a második elemzés. Aztán át kell ugrani a nagyapa garázsnak a tetejére, és fel kell menni egész a tűzfalig. Vigyázni kell a törött cserepekre, és a koratelendát is ki kell kerülni. Fent a tűzfalnál, lábújjelekkel állni, meg kell fogni a tűzfal tetejét, aztán fel kell lépni a kilazult téglák között a résbe, és fel kell húzózkodni a tűzfalra. Ott el kell mászni egész a kéményig. Ott fel kell állni, és át kell ölelni a kéményt, és meg kell kerülni. Aztán már csak végig kell mászni a tetőgerincén odáig, ahonnan az eresz indul, onnan csak le kell nézni, és már lehet is látni a deszkáját, amelyiken feküdni szokott. Már sokszor megrecsnem. Vastag, vörös topja van, de a lába között a szőr nem vörös, hanem tiszta fekete. A bőre barna, sokszor beszokta kenni olajjal. Már átizsák miatt, mert egy kicsit minden nehezebb. A diófára is nehezebben tudok felmászni, a garázsetőre ugye is majdnem elvétem. De azért csak feljutok, csak megkerülöm a kémint, csak eljutok az ereszig, csak lenézek. Pucérnő ott fekszik, egy szalmakalapra hajra az arcát, a kalap szalagra sárga. Nézem egy kicsit, aztán leveszem a hátamon a zsákot. Először a papi stanisztiket veszem elő, aztán nagyapa aluk teljes üvegét. A stanisztiket tetőre a tetőre teszem, mindegyikbe töltök egy kis aluktejet. Ha elég gyorsan csinálom, nem fog szétázni a papír. Gyorsan bedobozom az üveget, gyorsan visszateszem a zsákba, a zsákot gyorsan visszateszem a hátamra. Még egyszer lenézek a nőre, aztán összefogom a tanisztik száját, egymás után eldobom mind a négyet. Eddig se szakadt ki. Hallom, hogy nők felvisi, hallom, hogy kiabál, szeretném látni, hogy néz ki a fehér aluktej a barna bőrén, nem merek lenézni. A tetőn fekszem, a hótartó vastüskére támasztom a lábam, alattam a cserék egész forró, a szívem nagyon gyorsan és nagyon hangosan dobog, a nő még mindig kiabál, nagyon haragos. Én nem mozdulok, tudom, hogy akkor nem láthat meg. Igen, ez is. Ki kezd? Akkor elkezdem. Kezdje. De akkor nem fogom. És elhagy. Önmagát adja ennem, és elhagy. Ringat és rángat, és elhagy. Jön csupa láz, és a teste remeg, áram a ráz, de ha elhagy, círóg a csókol, a szám vizsereg, izzik a bőre is. Elhagy. Áltat, mosolyog, sobja, ne félj. Félek, és fázom, és elhagy. Mélye mohóság, mélye veszély, soha nem hagylak el, elhagy. Átkarol, ámít, nyújtja magát, megkapom, engedi, elhagy. Tükre szememben, látja halált, rácsukom, megvagy, és elhagy. Férfit akart, vagy kisgyereket, két tenyerébe fogta az arcon. Zsarnoka voltam, miért szeretett? Más ne csak engem akarjon, mit akar tőlem, őt akarom. Szűnj, tűnj, mire vársz, menj csak! Sírok és ordítok, úgy szorítom, foghatom, üthetem, elhagy. Állok az ágyon puszta helyén, miért fogadod be, ha elhagy? Egy csak a lecke, nem ő vagyok én. Idegen, idegen, elhagy.
Választasz, válasz, váltasz, vagy válsz, veled, vagy nélküled ébred. Várod, vagy váratod, vallasz, vagy félsz, ő sose lesz az egészen. Vedd feleségül, félni fogod. Neveddel, nélküled nem vagy. Szeretőd, nem anyád, nem gyereked. Idegen.